amit megbeszéltünk. Még emlékszem a szavaidra. Megkértél, hogy ne igyak, és nem is tettem. Többiek gúnyoltak is, de nem érdekelt, mert tudtam, hogy igazad van. Mikor vége lett a bulinak, elindultam haza. Amikor beszálltam az autóba, tudtam, hogy épségben haza fogok érni. Bekanyarodtam egy kis utcába, és egy másik autós belém hajtott. Itt fekszem a járdán, körülöttem minden tiszta vér. Az én vérem. Hallom, ahogy az orvos azt mondja, már nem tud segíteni rajtam. Haldoklom. Anyu, kérlek siess. A rendőrök azt mondják, hogy a másik sofőr jót. Mégis én fekszem itt. Ő is buliban volt. A különbség, hogy ő ivott, de mégis én halok most meg. Anyu, miért isznak az emberek? A másik sofőr csak néz rám, és nem ért semmit. Olyan erős fájdalmaim vannak, mint a késszúrás. Haldoklom. Lassan lepereg előttem az életem, a sok emlék. 18 év. Ennyi jutott nekem. Nem így kellene lennie. De valaki elvette tőlem az életet és az álmaimat. Alig kapok levegőt. Félek. Nagyon félek. Anyu, szeretnék még valamit kérdezni. Nem én vezettem részegen, miért nekem kell most meghalnom?